Egyes kisfiú. Hoppá, igen, én néztem, a Miki vagy a Peti most fotózik. Oda. Nézd meg oda. Nevessél. Nevessél a Petire. Nevessél. Inta. Palinta. Inta. Inta. Ez ám lesz a szép fotó. Ez ám. Küld nekem a Petike ilyeneket át a Mikinek, hogy öcsi. Az meg majd nekem lemásolja. Igen. Hát néha kapok tőle, múltkor a Juditék is föltették a netre, és akkor a csinált netre. És akkor másolt nekem meg elküldtek. Ez a paci, de jó. De jó ez a paci. Nagyon megy ez a paci. El tudod mondani, hogy bölcsalom van igaz izért, én csak annyit tudok, hogy Deoma és Unilapos, és van egy másik. Melyik, hogy van, mert én már elfelejtettem, ami se tudja. Nem szabad megtanulni nektek azt. De én már tudom, csak ezt elfelejtettem.